Üdvözlöm Önöket, Dino István vagyok, kádfelújító. 65 éves nyugdíjas. 2008-tól újítok kádakat, és ezáltal nagyon sok kádakkal találkoztam, problémákkal. És ezt a YouTube csatornát lényegében azért hozom létre, hogy segítsek Önöknek, úgy a döntésben, úgy ha a felújításban, mert tudom, hogy mit jelent egy fürdőkádat kicserélni. A mai világban sajnos nagyon megdrágultak a dolgok, a szakipari munkák is, és maga a kádaknak az ára is a jó minőségeknek természetesen, és ebben szeretnék Önöknek segítséget nyújtani. Tehát vannak a nagyon olcsó 40-50-60 ezer forintos akrilkádak, amiknek a cseréje is annyiba kerül, mint egy 300 ezer forintosnak vagy 250 ezer forintosnak, de sajnos az eddigiek tapasztalatok alapján az ilyen kísértékű kádak nem biztosítják a hosszantartó élettartalmat. Ezért ezt semmiféleképpen nem ajánlnám Önöknek, már akrilkádról beszélek. Na most vannak ugye a régi hagyományos öntvénykádak társas lakásokba és lemezkádak. Most ha ezek a kádak olyan állapotban vannak, hogy felújíthatók, akkor azt javaslom, persze attól függ, hogy áll a pénztárcája, hogy van-e annyi pénz, hogy kicserélje, de akkor már általában az egész fürdőszobát újítani kell, tehát is mérettől függően 1,5 millióba beleszalad. Nagyon jó minőségű festékeket gyártanak most már, egyre fejlődik a festékipar is, csak sajnos a mi országunk elég szegényesen áll, és ez miatt az anyagár nagyon megnyomja a kádfelújításnak a zárát, hogyha egy komolyabb festékkel kenjük le, tehát van egy angol festék, Epoquel, aminek 46 ezer forinttól van felfele az ára, és ugye még erre kell a munkadíj, úgyhogy 110 ezer forint körül van. Ezzel a festékkel egy felújítás. De vannak magyar termékek is, ami 10 évet, 15 évet kibír, ha becsületesen meg van csinálva. Aztán használunk még egy svájci licensz, egy lengyel festéket, a Decocolor márkájú kádfelújító zománc, ami minden kádra használható. Aztán egy Köber, Németországból való kádfelújító festék, ami forgalomban van, tehát ezeket tudjuk használni, és ezzel tudjuk biztosítani a kádnak az élettartalmát, egy 10-15 éves időtartalma. Na most az angol festék, az Epoquel, az írás szerint, tehát a leírás alapján élethosszantartó garanciát ad a cég, ami nagyon bizalomkeltő, és hát ugye nagyon vastagon kell megönteni, tehát 3,5 kg festékre van szükség egy kádnak a felújításához. Még itt vannak euróval, és a kétkomponensű epoxi alapanyagú festékek ugye 10-15 éves garanciát adnak, tehát ezért jóval olcsóbb is. Tehát egy olyan 18-25 ezer között mozognak ezek a festékek. Tehát visszatérve, emellett vannak nagyon jó csempefestékek, amiket nagyon ajánlok, hogyha valakinek nincs annyi pénze, hogy leveresse a csempét és teljesen újra burkolja a fürdőszobáját. Nagyon jó festékeket gyártanak, és csodálatos szép színekbe, újra lehet fugázni őket.
ez is, hogyha úgy gondolják, nagyon megéri, mert ez egy 30 évet simán kibír. Itt is különböző festékfajták vannak, tehát ezt az ember tudja ajánlani a leendő megrendelőnek, hogy ilyen elképzelései vannak, de ezt ajzatra is lehet használni, tehát járólapát festésére, fürdőszobába, előtérbe, tehát konyhába, tehát nagyon stapa álló. Tehát ez is egy megoldás, hogyha nem akar milliókat kiadni. És tudok egy olyat, hogy akinek van bátorsága, hogy neki fogjon a kák felújításának házilag, akkor természetesen minden szakmai tanácsot lépésről lépésre megadok. Ez díjmentesen van természetesen, úgyhogy bátran forduljanak majd hozzám, hogyha valaki úgy érzi, hogy ő ezt képes megcsinálni. Hát köszönöm szépen, hogy meghallgattak, elérhetőségem meg lesz, iratkozzanak fel, viszont látásra, hallásra. Ja, tehát itt van az előbb tisztított kád, a teljes mértékben fel van omlítva. Ilyenre kérték, tehát rózsaszínt kértek, együtt kevertük ki a tulajdonos hölgyel, meg van elégedve, csodálatos szép fénye van. Ez hagyományos festés, kétkomponensű anyaggal, úgyhogy ilyen lett. Na, köszönöm, hogy megnéztél.